Igen, tudják, a lakhatás megfizethetősége volt a legfőbb akadály az ingatlanpiacon, és most kezdjük látni, hogy a helyzet javul egy kicsit, nem de? Láttuk, hogy a jelzáloghitelek kamatai csökkentek valamelyest, nagyjából az egész éves mélypontjukon vannak. Az áremelkedés üteme is lassult egy kicsit, ami szintén segített. És ezáltal a megfizethetőség kicsit javult, de te jó ég, még mindig nagy kihívás azoknak, akik most próbálnak belépni a piacra. Az első lakásvásárlók és a közepes jövedelműek még mindig komoly nehézséggel néznek szembe az előttünk álló évben. Szóval mire számíthatunk? Ha valaki első lakásvásárlóként akar belépni, amiről tudjuk, hogy azt hiszem, az első lakásvásárlók átlag életkora ebben az országban már közel 40 év. Amit nehéz elhinni, és sokan már le is mondtak a saját otthon álmáról, vagy elhalasztanak, tudják, számos mérföldkövet az életükben, csak mert nem engedhetetik meg maguknak azt a házat. Fog ez érdemben változni az új évben? És ha igen, az ország mely részein érdemes nézelődniük ezeknek az embereknek? Igen, teljesen igaza van. Ez az elképzelés, hogy valaki lakástulajdonos legyen, az első vásárlóknál mindenféle más életeseménnyel is összefügg, ugye? Amiket az emberek vagy elhalasztanak, vagy valahogy újra gondolnak. Szerintem könnyebb lesz az első lakásvásárlóknak, de nem az ország minden egyes piacán. Tudják, vannak helyek, ahol a kínálat még mindig nagyon-nagyon szűkös, például középnyugaton vagy északkeleten, ahol nagy a verseny, ahol a házak még mindig a kért ár felett kelnek el, és több ajánlat is érkezik rájuk. Más piacokon viszont délen vagy délnyugaton sokkal nagyobb kínálatot látunk, és őszintén szólva a vevőknek is nagyobb a mozgástere. És azt hiszem, ott lesznek kicsit jobb lehetőségeik az első vásárlóknak a következő évben. Én is ezt tettem. Ott hagytam New York környékét, és a virginiai Richmondba mentem, hogy megvegyem az első házam. Beszéljünk! A megfizethetőség, ahogy említetted, Líza, kulcsfontosságú kérdés itt, de az is számít, hogy ha valaki házat vesz, biztosnak kell lennie a gazdaságban és a munkahelyében. Ez most hátszél vagy ellenszél ezen a piacon? Igen, tudják, én ezt inkább egyfajta kötélhúzásnak látom 2026-ban. Vannak alacsonyabb hitelkamatok, lassabb áremelkedés, ami tényleg vonzza az embereket a piacra, vásárlásra ösztönöz és javítja a megfizethetőséget. De ugyanakkor rengeteg a gazdasági bizonytalanság. A jövő héten érkeznek az új foglalkoztatási adatok, de az emberek bizonytalanabbnak érzik a saját anyagi helyzetüket. És amikor az emberek bizonytalanok, kevésbé vágnak bele nagy dolgokba, mint például egy ház vétele vagy eladása. Szóval lesz egyfajta húzavona a gazdasági szorongás és a kedvezőbb megfizethetőségi feltételek között. És jelenleg, őszintén szólva, szerintem nem világos, melyik kerekedik majd felül. Rendben, beszéljünk a hitelkamatokról, mert azok is részei a megfizethetőségi problémának. Pall, az előbb 6,3%-ot mondtál. Igen. A 30 éves fix kamatozásúra jelenleg. Az év elején még 7%-on álltunk. Mit gondolsz, mi lesz a sáv a 30 és a 15 évesnél? Ez népszerű azok körében, akik hitelkiváltást terveznek az új évben. Igen, az előrejelzéseink szerint a 30 éves fix kamat átlaga 6% felett marad 2026-ban. Ugye szerintem vannak elemzők, akik szerint ez a ráta 6% alá süllyed majd, de szerintem még sok az ismeretlen tényező, úgyhogy figyelni fogunk. Szerintem a legfontosabb, hogy a lakásvásárlók ne próbálják meg időzíteni a kamatokat, azt gondolva, hogy ki tudják számítani, vagy trükközni tudnak vele. Szerintem el kell dönteniük, mikor jön el a legmegfelelőbb idő a vásárlásra. De hadd! Ami a megfizethetőséget illeti, ha a kamatok 6%-on lennének egy $416,000 házhoz, így is körülbelül $115,000 jövedelem kellene a hitelképességhez. Ez jóval magasabb, mint az átlagos háztartási jövedelem az Egyesült Államokban, és jól mutatja, mennyire felborult az egyensúly a jövedelmek és a lakásárak között az elmúlt években. Miért nem építünk egyszerűen több házat? Az segítene, nem? Szóval szerintem a kínálat növelése segítene, de ez nem csak a kínálatról szól. Tudja, halljuk azokat a nagy számokat a lakáskínálati hiányról, de ott kell házakat építenünk, ahol az emberek élni akarnak, nem igaz?
Ahol nő a munkahelyek száma, ahol van gazdasági lehetőség, ott több háznak kellene épülnie. Meg kell vizsgálnunk, hogyan lehetne felszabadítani lakásokat, például ösztönözni azokat, akit el akarnak adni, hogy valóban megtegyék, és megszabaduljanak egy olyan jelzálog hiteltől, amit nem akarnak tovább fizetni. Szóval szerintem vannak módok a kínálat növelésére, és ez segítene a megfizethetőségi problémán. Miben lehetne ösztönözni valakit arra, hogy el akarja adni az otthonát? Különösen, ha én nem nevezném vevői piacnak 2026-ban, de ha elkezd abba az irányba mozdulni, mi visz rá valakit, hogy eladja a házát? Igen, szóval szerintem van egy pár módja, hogy ezt nézhetjük. Úgy értem, az egyik az, hogy egyesek azért nem költöznek, mert nincs hova menniük, igaz? Akik kisebbbe költöznének, nem látják, hova mehetnének. Szóval ez visszavezet oda, hogy építsünk több lakást azoknak, akik kisebbe vágynak, a nyugdíjba vonulóknak és így tovább. De lehetnek más módok is az ösztönzésre, adókedvezmények vagy egyéb ösztönzők, amik arra sarkalhatnák az embereket, hogy eladják a házat talán úgy, hogy ne sújtsa őket egy nagy adószámla, ha hatalmas nyereségük keletkezett a házuk tőkeértékén. Igen. Lehet mód ösztönözni az embereket eladásra, de ez csak határesetekben működik. Igen.